Sziasztok! Azt mondja a Talmud, egy nagyon különleges dolog az, hogy valaki képes Mávir al-Midajszav lenni. Mit jelent a Mávir al-Midajszav? Az embernek vannak tulajdonságai, ilyen ember, olyan ember, de az ember, aki képes könnyedén venni a dolgokat, nem túl érzéken lenni, ha megsértednek őt, akkor nem válaszol vissza, az egy nagyon különleges dolog. Azt mondja a Talmud, hogy ha valaki fiatalan hal meg, akkor a hátra lévő évei, amit élt volna, azt kapja meg, aki Mávir al-Midajszav, aki tud ilyen könnyedén kezelni a helyzetek. A kommentátorok azt mondanak, hogy ebben az esetben van Mózesnak az esete, szemben Pinchasnak az esete a heti szakaszban. Mózesnak az örökölő megmondta neki, hogy nem fog tudni bemenni Izraelbe, pedig nagyon akart volna bemenni Izraelbe. Erre azt mondja neki az örökölő, figyelj, lejárt az időt. 120 évet kaptál, ha 120 éves vagy, akkor nem tudsz tovább élni, és ezért nem fogsz bemenni Izraelbe. Erre azt mondja Mózes, kérek egy picit azokból az évekből, akik fiatalon haltak meg, és 600 ezer zsidó a sivatagban halt meg fiatalon, és nem tudtak bemenni Izraelbe, akkor azokból az évekből kérek én. Erre azt mondja neki az örökölő, hogy neked nem jár ezekből. Miért? Mert amikor a zsidók kértek vizet, akkor nagyon ideges lettél, és azt mondtad, Simon Ahamoirim, figyeljetek ide, ti szemtelenek, forradalmárok. Hát, az ember, aki képes ilyen idegesen válaszolni, az neki nem jár ezekből az évekből. Kinek jár? Pinchasnak. Pinchasnak heti szakasz elején ő felépett a Simon törzsfőnök ellen. Nem volt ez egy népszerű lépés, és azt olvasunk Rashi idéz a Midrashból, hogy gúnyolottak Pinchas ellen, hogy ilyen, olyan, de Pinchas nem válaszolt neki. Aha, mivel Pinchas nem válaszolt, neki jár ezekből a sok évből, 600 ezer embernek az éve is. Ezért azt mondja a Midrash, hogy Pinchasnak a lelke újra jött le Eliáu profétaként, és Eliáu proféta pedig soha nem halt meg, és mindig jelen van a körülmetélésen, ami azt jelenti, hogy ő ezt a sok százezer évet fel tud használni, és ezért nem fog soha meghalni. Ez a különbség a Pinchas és Mózes között, mert Pinchas Mávir al-Midajszav volt. Nagyon-nagyon keményen szóltak neki, gúnyolottak fölötte, hogy kitől származik, milyen ő, és ő nem válaszolt. Ez az, amit nekünk is kell próbálni a mindennapi életben megvalósítani. Köszönöm szépen, és good Shabbos-t kívánok mindenkinek!